Igen, gyakoriak nyáron ezek a lábdagadásos tünetek, de valójában egész évben jellemzőek lehetnek, és ketté választanám, megkülönböztetnék egy mozgásszervi eredetet ebben, illetve beszélhetnénk esetleg arról, hogy milyen keringési probléma állhat fenn, ami miatt bedagad a lábunk, és mind a kettőre gyógyír a mozgás, viszont nem mindegy, hogy milyen mozgással, illetve milyen praktikákkal segítjük, hogy csökkenjen ez a duzzanat, illetve fájdalom. Vannak banális okok, és vannak súlyos kórképek, amik mögötte állhatnak, ha keringési problémáról beszélünk. És a súlyos kórképeket kezelni kell. Volt olyan eset, amikor mélyvénás trombózis gyanúval kerültek hozzánk páciensek. Nyilvánvalóan ez nem a mi szakterületünk, de milyen jó, hogy eljött a páciens, mert a terapeutánk nagyon ügyesen tovább irányította, és ez akár a beteg életét is menthette. Na, én nem vagyok egy házi feladat párti, de ezek például pont olyan gyakorlatok, amiket meg tudunk tanítani a pácienseknek. És az egy tévhit, hogy a vénástorna csak az idős korosztálynak kell, meg csak a szívbetegeknek kell. Ez abszolút nem így van, tehát nagyon sok esetben a középkorú hölgyeknél is nagyon praktikus lenne, és egy ilyen egészségmegőrző szerepe lenne ezeknek a vénástorna gyakorlatoknak. Mozgásszervi problémák, gerincbetegségek, mi áll a háttérben, okok és terápiák, derékfájdalom, kattogás, gyulladás, sportkorongsérv. El lehet kerülni? Mit tehetünk, ha már kialakult? A Segítség Mozgásklinika Podcast. A szakértő Szent Iványi Rita. Sziasztok! A Mozgásklinika podcastet látjátok, halljátok. Szent Iványi Rita, manuálterapeuta, gyógytornász, a Mozgásklinika alapítója, tulajdonosa, akivel beszélgetünk, és Hétköznapi nyügeink címmel indítottunk el egy sorozatot. Elérkeztünk a harmadik részhez, ugye volt már szó a beállt nyakról, a beállt csípőről, a beállt derékről egészen pontosan, becsípődött derékről is beszélgettünk, hogy milyen otthoni praktikákat szoktatok alkalmazni, mi az, amit tegyetek, mi az, amit ne tegyetek, és a mai részben pedig folytatjuk a lábdagadással és a lábfájdalommal, ami én azt gondolom, mivel én magam is néha sajnos velem is megtörténik ez, főként nyáron, a nagy melegben, ez a nyári időszakban talán többször előfordul, de ha nem így van, akkor kérlek Rita, cáfolj meg. Igen, gyakoriak nyáron ezek a lábdagadásos tünetek, de valójában egész évben jellemzőek lehetnek, és ketté választanám, megkülönböztetnék egy mozgásszervi eredetet ebben, illetve beszélhetnénk esetleg arról, hogy milyen keringési probléma állhat fenn, ami miatt bedagad a lábunk, és mind a kettőre gyógyír a mozgás, viszont nem mindegy, hogy milyen mozgással, illetve milyen praktikákkal segítjük, hogy csökkenjen ez a duzzanat, illetve fájdalom. Más egyébként maga a jelentkezése, tehát más típusú ez a bizonyos dagadás, amit észlelhetünk? Mozgásszervi okok közül a következőket említeném meg. Elsősorban a testsúlyterhelés. Hogyha az egyik lábunkra jobban terheljük a súlyunkat, akkor nyilvánvalóan ott jobban túlterhelődnek akár az izületeink, akár az izmaink, és ez okozhat egy duzzanatot. A másik, ami lehet, hogyha valamilyen lábboltozati probléma van, emiatt rosszul terheljük tulajdonképpen a talpunkon keresztül megint csak az egész bokaizületet, és ilyenkor az a jellemző, hogy ezek a típusú lábduzzanatok, lábdagadások, lábfájdalmak inkább csak az izület környékére lokalizálódnak. Előfordulhat az, hogy a boka izületnek az instabilitása, a gyengessége, a szalagoknak a gyengessége okoz a boka izületben egy olyan túlterheltséget, ami akár a mozgásra, akár a sportolásra előjön, vagy hogyha olyan cipőt hordunk, például egy magas sarkú cipő viselése miatt, hogyha nincs elegendő stabilitás a bokában, akkor előfordulhat, hogy beduzzadott az izület környékén, ráadásul ott nagyon vékony a bőr, nagyon sok az ilyen finom lágyszövet, és ugye ilyenkor az történik, hogy ebbe a szöveti térbe, tehát ebbe az intersticiális térbe, tehát a szöveti térbe a folyadék így felgyülemlik, mert kilép tulajdonképpen az erekből az a folyadék, és az ott egy ilyen ödéma, tehát a vizenyősödés formájában megjelenik az izület körül.
Ez ritkán izületen belüli, de akár az is lehet, hogy izületen belüli folyadékgyülemről beszélünk, akkor azért a fájdalom is sokkal intenzívebb, és van, hogy csak izület környéki folyadékról beszélünk. Nagyon fontos ezt a kettőt elkülöníteni, és nyilván a kezelésében is azért módosulni fognak a terápiák, hogy izületen belüli folyadékról is beszélhetünk, vagy csak az izület körül jelenik meg a folyadékgyülem. Abban az esetben, hogyha egy régebbi sérülés, vagy akár egy tért probléma, akár egy tért műtét utáni állapot, vagy egy csípő probléma miatt alakulnak ki izületi statikai változások, akkor is előfordulhat, hogy az izület, az oldali izület könnyebben bedagad. Jellemzően azért azt elmondanám, hogyha mozgásszervi eredete van, akkor gyakran csak féloldali ez. Tehát, hogy nem mind a két lábat érinti, hanem csak egyoldaliak ezek a tünetek. Persze olyan is előfordul, hogy a túlsúly miatt vannak izületi gyengeségeink, és akkor mind a két oldalt érinti, tehát akkor mind a két bokaizület bedagadhat, vagy mind a két lábfejben láthatjuk ezeket a duzzanatokat. A láb izületeinek a finom mozgása ugyanolyan fontos, mint a boka mozgása. Egy járáskor, tehát amikor már önmagában a járás is, az valójában a láb szempontjából is egy nagyon összetett mozgás, hiszen a saroktól gördülünk egészen a lábujjakig, és minden egyes része fontos szerepet tölt be a stabil járásban. Hogyha valamiért a lábfej izületei, vagy a lábtőcsontok között lévő izület nem olyan mobilis, amire szükségünk van, tehát hogy ott vannak esetleg messzesedések ezekben a lábizületekben, vagy izületi gyulladás netántán, akkor sajnos előfordulhat, hogy ezek a gördítések nem olyan jók, és akkor megint csak a rossz terhelés viszonyok miatt kialakulhat, hogy ödémásodik a láb. Tehát ezek elsősorban a mozgásszervi okok. Itt most bocsáss meg, a magas sarkúra vissza szeretnék térni egy picit, mert hogy említetted, hogy a járás, ugye, hogy a saroktól és ahogyan lépünk, a magas sarkúban pont, hogy nem tudunk így lépni. Ha innen nézem, akkor ez teljes mértékben, hát hogy is mondjam, egészségtelen a magas sarkú. Most vehetünk egy tűzsarkút, ugye, hát mi hölgyek azért szeretünk, lássuk be, egy tűzsarkúban néha vonulni. Na, ezt most úgy fogom megfogalmazni, hogy én kifejezetten rajongok a magas sarkú cipőkért, már csak azért is, mert alacsony vagyok. Másrészt egy picit rövidnek találom a lábaimat, és úgy gondolom, hogy egy magas sarok az nagyon szépen hosszítja a lábat. És emiatt nem csak gyógytornászként, hanem magánszemélyként is több olyan videót is megnéztem, amik ilyen modelleknek szólnak, hogy hogyan kell a magas sarkú cipőbe járni. Egyrészt, és onnan tájékozottam, úgyhogy ez most nem elsősorban szakmai, hanem inkább egy ilyen személyes élményem, hogy egyrészt olyan sarkú cipőt kell választani, amiben még lábújhegyre tudunk állni. És ez egy bizonyos sarokmagasság fölött, tehát attól függ, hogy mekkora a lábméretünk, de ez egy bizonyos sarokmagasság fölött már nem jön létre. Van olyan magas sarkú cipő, ami már nekem például egy ilyen 10 centinél magasabb sarok, hát az már egyáltalán nem jó, hiszen lábra se tudok állni, tehát majd, hogy lábújra sem tudok állni benne. Ez az egyik tesztelése a magas sarkúnak. A másik tesztelése az, hogy mindig egy mérettel nagyobbat kell választani, ugyanis a magas sarkú cipőben nem jó, hogyha az nagyon szorít, és tehát, hogy nem kell annyira, nyilván ne lépjünk ki belőle, de sokkal jobb, hogyha a lábunk egy picit furán hangzik, de el tud benne terülni, mert akkor jobban tudnak ezek az izmok, ezek a talpi izmok dolgozni. Ehhez nagyon fontos, hogy tudjunk lábújhegyen járni. Azoknak szokott könnyen beválni a magas sarkú cipő, akik nagyon hosszú ideig és könnyedén tudnak lábújhegyen járni. Ezeknek fontos, hogy a bokamozgás stabil legyen, hogy a lábboltozatok egy picit erősebbek legyenek, tehát hogy a láb izmai is úgymond, ami tényleg a talpi felszínen lévő izomzat, az is erősebb legyen. Én azt szoktam tesztelni, például a pácienseimnél is, hogyha ilyen problémával fordulnak hozzám, hogyha egy lábon, lábújhegyen állunk, akkor mennyire billegünk? Mert ha nagyon billegünk, akkor nyilvánvalóan egy magas sarkú cipő viselése nagyon megterheli a lábunkat. Viszont, hogyha kellő erő és stabilitás van a láb izmainkban, akkor azért meg tudunk állni magas sarkúban is. A másik pedig, amit még pont ezekből az oktató videókból személyes élményként tapasztaltam, hogy a magas sarkú cipőben is úgy kell járni, hogy először a sarkát érintjük le a cipőnek.
És hogyha ezt figyelembe vesszük, akkor jön létre az a tökéletes járás, ami tényleg egy ilyen nagyon kecses, nagyon elegáns küllemet biztosít, hogy akkor nem ilyen trappolunk Igen. abba a magas sarkú cipőbe, hanem tényleg finoman tudjuk gördíteni. Tehát igenis ott is létrejön a gördítés, de hát ezt tanulni kell. Ez nehéz, és nem annyira egyszerű, igen. Ehhez még kellenek olyan izmok, amik a törzs körüli izmok, tehát hogy a medence körüli izmok, ugyanis tartanom kell a hasam egy picit, meg úgy a medencémet, ahhoz, hogy az én testsúlyom ne helyeződjön akár túlzottan előre, mert akkor megint egy ilyen trappolás jön létre, vagy ne helyeződjön túlzottan hátra, mert akkor úgy érzem, hogy elesek a cipőben, és tényleg könnyen meg lehet botlani. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a magas sarkú cipőben tanulható a járás. Hát, hogy egészséges-e? Nem. Nyilvánvalóan a magas sarkú cipők nem egészségesek. Egyrészt nagyon szűk fazonok általában, és a lábnak az nagyon jók ezek a kényelmes fazonú cipők, ahol tényleg a láb szélességének megfelelően vannak a cipők kiképezve. Másrészt, hogy egy pici sarok az ideális, de az jobb, hogyha nem hegyes sarok, hanem az a teli talpú, igen, vagy az a kicsit vastagabb sarok. Azok ideálisak, mert... És itt a sarokról beszélünk, nem a teljes talpnak. Nem a teljes talpról, hanem akkor, hogyha egy ilyen 3-4 centis sarok, az sokszor még kedvező is, akár a deréknak, akár a lábnak, és azokból a cipőfazonokból is van olyan, ami egy kicsit már elegánsabb, viszont nyilván azért sokan nem ezeket kedveljük. Ha már magas sarkú cipő, akkor nyilván legyen annak magas sarka is, és ha lehet, akkor tűsarok, igen. Hát igen, meg én azt tapasztalom egyébként, hogy a tartáson is sokat segít. Teljesen más a tartása egy nőnek egy magas sarkuba, mint mondjuk egy laposba. Vagy a ruhaviselése. Tehát felveszek egy nyári ruhát, és teljesen másképp mutat egy kis balerinával, vagy egy sportosabb cipővel, mint hogyha egy magas sarkú cipővel veszem fel. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a magas sarkú cipő egészség ide vagy oda nem fog kimenni a divatból, legalábbis én remélem, mert én így nagyon nőiesnek találom, viszont egy picit azért lehet erősíteni a lábat, és lehet megfelelő cipőt választani. És ha már a cipőről beszélünk, azért nem csak a magas sarkú esetén, hanem nagyon sokszor, és ez egy másik beszélgetésem volt egy szakmai mentorommal, nagyon sokszor nem a megfelelő méretű cipőt választunk. Jellemzően egyébként kisebb számú cipőket veszünk, mint amekkora a lábunk. Valamiért, nem tudom, így megszokjuk, hogy nekem, mondok egy példát, 37-es a lábam, akkor én 37-es cipőt veszek. És egyrészt fazontól is függ, hogy tényleg az a méretű cipő megfelel számunkra, főleg a nőknél, ahol azért tényleg nagyon sokféle fazonból lehet választani. Másrészt cipőmárkától is függ. Úgyhogy nem mindegyik, érdemes tényleg egyszer lemérni a lábunkat, hogy egy papírra rátesszük a lábunkat, és akkor tollal körbe rajzoljuk. Na ott mi a csalás? Hogy ugye elfeledkezünk a sarokról. Sőt, valamelyikünknek, hát már azért nem tudom, hogy neked feltörte már cipő a sarkad, nekem már többször. Igen, nekem és is. ezért ott az a sarok részen ott lehet, hogy egy picit jobban kiemelkedik. Tehát úgy kell körbe rajzolni valójában, hogy egy picit beleszámoljam azt a sarok részt is, és hogyha lemérem, hogy az milyen hosszúságú, akkor ott már a gyártói méret alapján utána tudok nézni, főleg ezekben a webshopokban tök jól feltüntetik, hogy hány centiméter hosszú az a cipő. És például kiderült, hogy számomra egy bizonyos márkájú cipőnél emiatt egy nagyobb méretet kell rendelnem, mert hogy tökre nem olyan, mint amilyennek én gondoltam. Úgyhogy érdemes lemérnünk a lábunkat, akár szélességben is, akár hosszban is. Azok, akik olyan cipőt szeretnének választani, amik kifejezetten ilyen lábboltozat és talpkímélő és tényleg ilyen sarokvédő cipő, ott nagyon fontos az, hogy ez a cipő, ha lehet bőrből legyen, nagyon jó, hogyha van rajta lehetőség, akár csat, akár fűző, vagy valamilyen, tehát hogy ami a tágítását, vagy így a szélességében így az állítását azt létre tudja hozni. Fontos, hogy ne olyan legyen a talp, amilyen full merev, hanem hajlítható legyen a talpa, hiszen a lábgördítés sokkal könnyebb létrehozni egy olyan cipőben, aminek jobban hajlítható a talpa.
De az sem jó, hogyha például sportolásnál nem mindig jó, hogyha ilyen brutálisan hajlítható. Tudod, vannak olyan sportcipők, amik szinte így össze lehet gyűrni. Igen. Lehet, hogy egy pilátesznél vagy egy tornagyakorlatnál az jó, de futásnál viszont lehet, hogy jobb lenne, hogyha jobban tartaná a cipő a lábunkat. És akinek bokaizületi problémái vannak, ott meg még fontosabb, hogy megfelelően bekösse a cipőt, és hogy minél magasabban feljöjjön az a boka sarokrész, hogy az is egy alátámasztást nyújtson, és ne dőljön be annyira a bokája. Hát, hogy hogy tartsa a cipőt. Tehát a cipő az valójában akkor jó, hogyha tartja a lábunkat, de nem nyomja. És ez nagyon fontos, hogy ezt megválasztjuk. Nyilván a divat egy kicsit hátrány, mert hogy a divat miatt sokan belemegyünk abba, hogy nem olyan cipőt választunk, ami a legkedvezőbb a lábunknak. Ezeket nem is szívesen hordjuk egyébként, és biztos neked is lapul a szekrényedbe. Van néhány otthon, igen. De hogyha nagyon szoros cipőt hordunk, hogyha nem jó a cipőnek a kiképzése, hogyha nincs a cipőnek boltozata, akkor túlterhelődik a láb, és akkor megjelenhet a duzzanat. Igen, nem véletlenül volt ez a nagyobb kitérés, vagy hosszabb kitérés ugye a cipőkkel kapcsolatosan, mert szerintem mindannyian, akinek hajlamos arra, hogy mondjuk dagad a bokája, mint ahogy nekem is, ezt én nem egyszer tapasztalom, hogy ami érdekes, hogy nálam például a magas sarkúban nem, viszont hogyha egy papucsba járok többet, akkor sokkal gyorsabban, és nyáron főként sokkal gyorsabban bedagad a bokám. Nem tudom, hogy ez milyen összefüggések vannak, de ezt tapasztaltam. Hogyha magas sarkúban jársz, hogyha engeded, hogy erre reflektáljak, mert erre van egy biomechanikai összefüggés, ha magas sarkúban jársz, akkor a vádli izmai többet dolgoznak. Az egy természetes izompumpa, ami segíti ugye a keringést, főleg a vénás keringést. És ezáltal lehet, hogy emiatt csökken a duzzanat. Tehát, hogyha tudod tartani a cipőbe a lábad, tehát nem izeg-mozog a bokád lépés közben, akkor valójában az az izommunka, ami a vádli feszülése miatt létrejön, az segíti azt, hogy ott a keringés jobb legyen, és ezáltal folyamatosan dolgozzanak azok az izmok. Egy picit elkényelmesednek az izmok egy ilyen lapos papucsba. Tehát akkor lehet, hogy nálam ez mondjuk például keringési, és akkor rá is térhetünk a másik fajta lábdagadás, a lábfájdalomra, ugye, tehát eddig a mozgásszervi, és akkor a másik az a keringési probléma lehet. Akkor ti ezt így meg tudjátok különböztetni igazából, hogyha valaki elmondja a panaszait, mint mondjuk most én neked, hogy akkor nyilván ebből ez most nem egy végérvényes diagnózis, úgymond, de hogy ez már azért enged következtetni valamire. Igen, mivel a mozgásklinikán nagyon holisztikusan szemléljük a manuálterápia miatt a problémákat, mindig keressük az összefüggéseket, ezért abszolút vizsgáljuk azt, hogyha például egy lábfájdalommal, egy bokaizületi problémával, egy lábduzzanattal vagy dagadással hozzánk érkező páciens van, mi akkor is megvizsgáljuk az egész testtartását, akkor is megnézzük az összes olyan tesztet, ezek ilyen ortopédiai tesztek, amik segítenek bennünket a diagnózisban, hogy elkülönítsük, hogy ennek most akkor mozgásszervi oka van, vagy elsősorban keringési probléma. Mert teljesen más terápiát tudok a kettőre javasolni. A keringési probléma esetén sokszor ez egy teljesen általános, nincs valójában patológiás, tehát nincs kóros elváltozás, hanem egyszerűen gyengébbek a vénás ereinknek, tehát a vénáknak a falai, és akkor jobban átereszt, és hamarabb létrejön ez a duzzanat, dagadás. Az is előfordul, ugye, hát nyáron ugye egy picit kitágulnak az erek, mert hogy meleg van, és a meleg hatására abszolút ezek a vénák falai, hogyha gyengék, akkor áteresztenek jobban, és akkor hajlamosabbak vagyunk a duzzanatra. Illetve van egy hormonális oka. Tehát azért a női ciklussal, nyilván ez nem az én szakterületem, de a női ciklussal változnak ezek a hormonális folyamatok a szervezetünkben, és az is kifejezett tünetekkel járhat, hogy mielőtt ugye a menstruáció megkezdődik, azelőtt valahogy a szervezet úgy vizet raktároz, és akkor olyankor hajlamosabbak vagyunk, hogy a kezünk is jobban, vagy az ujjaink is dagadnak, hirtelen szorosabb lesz a gyűrű, vagy a lábunk is dagad. Ezek ilyen hormonális változások, ezek a ciklussal összefüggő,
alkati tényezők, ezekkel ritkán tudunk, de ezekhez adaptálódni tudunk. Nyilván ott is fontos, hogy erősítsük a vénás keringést, és segítsük a vénák falait izommunkával, illetve tehát a manuálterápia ebben is tud segíteni, hogyha ilyen típusú, tehát hogyha mondjuk keringési probléma van mögötte? Hogyha keringési probléma van a lábdagadás mögött, akkor elsősorban a gyógytornát javasoljuk. Van egy úgynevezett vénás torna, vagy artériás torna programunk. Ez standard gyógytorna program, ami ilyenkor tanítható. És ez a tornaprogram azért jó, mert hogy ezt hosszú távon kell végezni. Na, én nem vagyok egy házi feladat párti, de ezek például pont olyan gyakorlatok, amiket meg tudunk tanítani a pácienseknek. És az egy tévhit, hogy a vénás torna csak az idős korosztálynak kell, meg csak a szívbetegeknek kell. Ez abszolút nem így van, tehát nagyon sok esetben a középkorú hölgyeknél is nagyon praktikus lenne, és egy ilyen egészségmegőrző szerepe lenne ezeknek a vénás torna gyakorlatoknak. Aki ülő munkát végez, gondolj bele, az is milyen keringési pangást okoz. Ugye az a folyamatos ülésnél be van hajlítva a lábunk, ugye elég vastag és nagy éren csücsülünk, ugye, ami ott a csípő környékén fut az alsó végtagra, tehát, hogy nagyon nehéz, nem dolgoznak az izmok, nagyon nehéz ezt a szívóhatást, ezt a pumpafunkciót állandó üléssel elérni. Ott is nagyon fontos, hogy ha valaki rendszeresen végez vénás tornát, vagy figyel ezekre a hideg-melegvizes váltófürdőkre, amivel egy kicsit ugye hol érszűkületet, hol értágulatot okozunk, ezáltal egy picit edzük ezeknek a vénáknak a falait, ezek sokat segíthetnek. És hát természetesen az, hogyha időközben felállunk, és átmozgatjuk a lábunkat, és figyelünk arra, hogy néha felpócoljuk, tehát, hogy magasabbra helyezzük a lábat, mint ahogy nyilván a székben ott lóg tulajdonképpen a talajon. Ez, hogy felpolcoljuk a lábunkat, ugye ezt is szoktuk előszeretettel. Szerintem szinte mindenki, akinek legalábbis volt már ilyen lábfájdalma, bokadagadása, lábdagadása, de akkor itt térjünk is rá, most egy picit cseréltünk, mert eddig úgy szoktuk csinálni, mindig beszélgettünk arról, hogy milyen otthoni praktikák voltak, és utána hogyan segít a manuálterápia. Most ezt megcseréltük, de ezzel semmi gond nincsen. Most akkor menjünk avval, hogy milyen otthoni praktikákat szoktak ilyenkor bevetni. Ezen túl, hogy mondjuk felpolcolják a lábukat, ami ezek szerint akkor ez nem is egy rossz praktika, sőt, ezt lehet csinálni. Nagyon sokan automatikusan masszírozzuk, tehát biztos, hogy a szorítást megszüntetjük. Tehát az első, mikor azt érzed, hogy dagad a lábad, akkor gyorsan leveszed a cipődet, ha lehet, leveszed az oknidat, tehát hogy minél inkább megpróbálod abból a szorító, feszes helyzetből így tehermentesíteni. Ez szerintem nagyon hasznos. Ha már itt tartunk, akkor azért megoldásként már mondom is, hogy vannak olyan kompressziós zoknik és kompressziós harisnyák, amik azoknak a ülőmunkát végzőknek, vagy azoknak az álló munkát végzőknek, ahol ez az izompumpa sajnos sérülhet, vagy olyan szinten ki van téve a gravitáció miatt ennek az állandó vénás pangásnak, tehát nagyon hasznos lehet. És ma már van olyan zokni, nem csak ez a tesztszínű, ami ilyen őszintén szóval nagyon csúnya, hanem vannak már olyan zoknik is, amik teljesen normális, és fel sem tűnik, hogy az egy kompressziós zokni, és ez férfiaknak és nőknek is használható. Tehát, hogy igenis van olyan fekete zokni, amit egy férfi is felvehet. Ezek nagyon-nagyon hasznosak, és alulértékeljük ennek a funkcióját. Ez nagyon jó. Régen ugye fáslival oldottuk meg. Igen. Hát azért a fásli meleg is, hogy őszinte legyek, meg azért nehéz magunknak úgy befáslizni ezt. Erre vannak gyakorlatok, amiket érdemes alkalmazni, azon felül, hogy átmasszírozzuk a lábat. Ez a másik, ami egy automatikus reakció, hogy megszüntetjük a szorító helyzetet, és elkezdjük nyomkodni. Akár a lábunkat, akár a vádlinkat. Én ezt amúgy, hogyha lehet, akkor ezeket így egybe raknám, és azt mondanám a pácienseknek, hogy vegyük le a cipőt, vegyük le az oknit, feküdjünk egy picit úgy hátonfekvő helyzetbe, hogy picit magasabban legyen a lábunk. Az fontos, hogy csípőben ne törjük meg ugye ennek a vénás rendszernek az áramlását. Tehát ha túl magasra emeled a lábad, akkor meg a medence környékén pang ez az egész. Tehát azt szoktuk mondani, hogy csak egy 30-40 fokos szögbe emeljük meg az alsó végtagot, nyújtott térdizülettel, szépen alátámasztva, és végezzünk pár légző gyakorlatot. Ez nagyon egyszerű, viszont iszonyatosan praktikus, ugyanis a légzéssel segítjük ezt a vénás áramlást. Ezáltal próbáljuk ugye abból a pangó részből
felszabadítani azt a területet, tehát hogy a légzés az maga egy vénás keringés javítás. Ezt követően mozgassuk át a lábunkat. Kezdjük úgy, hogy először a lábfejet mozgatjuk át, lábujjakat karmoljuk be, próbáljuk egy picit kifeszíteni, befeszíteni, csináljunk bokakörzéseket, integessünk a bokával. Ezt követően lehet térthajlításokat végezni, mint hogyha ilyen laza bicikliző mozdulatot végeznénk, utána meg kell próbálni csípő, apró kis forgásokat, kis csípő átmozgatást végezni. Most jön a nagy trükkünk, hogy mi gyógytornászok ilyenkor javasoljuk, hogy a medencét is egy picit stimuláljuk, hogy farizonfeszítésekkel is kiegészíthetjük ezt, és levezethetjük légző mozgásokkal. Ezáltal egy teljesen ilyen komplex, vénás ürülést érünk el, ami azért nagyon-nagyon hasznos bárkinek. Tehát, hogy nem csak az idős korosztálynak, hanem abszolút az ülőmunkát végzőknek és a fiataloknak is. Ezt rendszeresen tudjuk végezni, ehhez nem kell semmilyen eszköz, 10-15 perc alatt megvagyunk, és utána nagyon kellemes érzés a lábnak. Kellemes érzés, és az a másik kérdés, hogy ilyenkor meg is szűnhet akár a duzzanat, a dagadás úgymond, vagy az is természetes, hogyha ilyenkor egy ilyen gyakorlatsor után ez még nem múlik el, mert hiszen valószínű, hogy egyébként nem múlik el, vagy legtöbb esetben. Hát őszinte leszek, nekem elmúlik. Tehát, hogy ez azért is mondom ezt így, mert hogy van az a pont, amikor még a regeneráció, meg így a vénák fala, meg így a szöveteknek a feszessége még olyan, hogy ez az apró trükk is segíthet. Ezt végezhetik kismamák, végezhetik fiatal nők, végezhetik tényleg azok, akik egész nap álltak, vagy például ilyen városnézés nap után. Tehát ez a legjobb így a szállodában, amikor visszaértél a hűvös szállodába egy ilyen, nem tudom, egész napos gyaloglást követően, és egy picit így felteszed a lábad, és egy picit átmozgatod. Tehát ez nagyon kellemes érzés, és igenis már akár látványos duzzanat lehet. Nyilván azoknál a pácienseknél, akiknél valamilyen érbetegség is fennáll, akiknél ilyen messzesedések is vannak már, akiknek már nem ennyire rugalmas a vénáknak a falai, ott lehet, hogy ez önmagában egy alkalommal kevés, és ott inkább egy ilyen szekunder prevenció lesz a lényeg, hogy lehet, hogy mindig van egy kis duzzanatra való, vagy dagadásra való hajlam, de próbáljuk ettől függetlenül megelőzni azt, hogy ez nagyon-nagyon bedagadjon. Dagadás és dagadás között is van különbség, hogy csak kismértékű, vagy nagymértékű, és nagyon feszít. Úgyhogy én azt gondolom, hogy mindenki megpróbálhatja óvatosan átmozgatni. Valakinél már ez az egyszerű praktika is segít, van, akinél egy kicsit mélyebben kell ennek a gyökerére nézni. És hát az is előfordul, amikor egy keringési probléma, egy szívbetegség miatt, egy tüdőbetegség miatt, vagy egy vesebetegség miatt van lábdagadás, az ugye nem a mi szakterületünk, mert a mozgásszervi tünet az valami más okozza, nem mozgásszervi oka van. Ilyenkor az alapbetegséget is kezelni kell. Önmagában a gyakorlatok kevésnek bizonyulnak. Tehát, hogy amíg azt az alapbetegséget a belgyógyász szakorvos, a reumatológus, a kardiológus nem kezeli, addig nem várhatunk kimondottan a mozgástól, vagy ezektől a vénás tornagyakorlatoktól eredményt. Hideg-meleg vízes, azt ugye itt már említettük, de hogy például a lábat áztatni mondjuk hideg vízbe, aztán meleg vízbe, ez segíthet-e? Mert ez is azt hiszem, hogy ilyen házi praktika. Igen, és szerintem ez nagyon jó, nem kifejezetten az áztatás, hanem inkább a váltóvizes zuhany. Egyébként ugye hát akkor most teljes testről beszélünk, ilyenkor akár, a váltóvíz. de hogyha azt valaki nem bírja, én például képzeld nem bírom, de van olyan családtagom, aki imádja ezeket a hidegvizes fürdőket, hogy meg lehet ez csak úgy, hogy csak tértől lefele, tehát hogy csak a lábat. Én azt gondolom, hogy ez a váltóvizes zuhany, ez nagyon könnyen alkalmazható, akár napi szinten meg lehet próbálni, tehát hogy minden nap ezt egy ilyen esti rutinba, ez teljesen egészséges, ettől senkinek semmilyen szövődménye vagy problémája nem lesz. Itt az lesz a lényeg, hogy azt kiszűri a szakember, hogy mi okozza ezt a problémát. Vannak banális okok, és vannak súlyos kórképek, amik mögött állhatnak, ha keringési problémáról beszélünk. És a súlyos kórképeket kezelni kell. Azt így zárszóként akkor elmondhatjuk, hogy minden esetben, hogy a titeket megkeresnek, mondjuk egy ilyen problémával is, akkor el tudjátok irányítani, hogy ha éppen nem olyan típusú ez a dagadás, amivel ti tudtok mondjuk segíteni, hogy akkor milyen szakembert keressen fel a páciens.
Igen, ez fontos, hogy a terapeuta elég kompetenciával bír ahhoz, hogy legalább azt be tudja határolni, hogy mozgásszervi oka van ennek a problémának, vagy nem. Hogyha nem mozgásszervi oka van, akkor tud tanácsolni olyan szakorvosi vizsgálatot, vagy olyan akár Doppler vizsgálatot, akár egy szakorvos, tehát kell is, tehát hogy akkor tovább tudjuk irányítani arra a szakterületre a pácienst, ahová való. Volt olyan eset, amikor mélyvénás trombózis gyanúval kerültek hozzánk páciensek. Nyilvánvalóan ez nem a mi szakterületünk, de milyen jó, hogy eljött a páciens, mert a terapeutánk nagyon ügyesen tovább irányította, és ez akár a beteg életét is menthette. Szóval én azt gondolom, hogy ha bizonytalanok vagyunk, akkor forduljunk szakemberhez, és a szakember segítségével ezek a tünetek abszolút kezelhetővé válhatnak. Én azt gondolom, hogy ma is nagyon-nagyon sokat tudtunk segíteni, illetve ebben a részben is, és az egyébként kiderül számomra így az összes hétköznapi nyügünknél, hogy egy-két nap után érdemes elmenni egy gyógytornászhoz, egy manuálterapeutához, aki tud segíteni, és aki el tudja mondani, hogy ha éppen ő nem tud tenni érdemben semmit, akkor kit kell felkeresni, milyen szakembert. De hogy alapvetően a mozgással azért nagyon-nagyon sok mindent nagyon sok mindenen tudunk javítani. Úgyhogy következő adásunkban is folytatjuk a hétköznapi nyügeinkkel, és egy érdekes témát hozunk majd, a fülzúgást, hogy eznek milyen köze van egyáltalán a mozgásszervi problémákhoz, hát ez is ki fog majd derülni a következő részből, úgyhogy tartsatok velünk akkor is. Hallgassatok, nézzetek minket Spotify-on, Soundcloud-on is hallgathattok, Apple Podcast-en, illetve hát természetesen a YouTube csatornánkon, ahol a kis harang ikonra kattintva feliratkozhattok, és mindig értesültek a legújabb tartalmakról. Sziasztok!